hogyan készítsünk 2 perc alatt édességítókát, vagy nasítókát, ami meleg is, és vegán is. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges ételekkel, italokkal, háztartással, úgyhogy hozom is a videót. Igazából ez már ilyen karácsonyi hangolódós is lehet, hogyha beletesszünk ilyen karácsonyi fűszerkeveréket. A videóban nem szerepel promóció, tehát bármit, amit bemutatok, azt én vettem, és szívből ajánlom. A Lidl-be lehet kapni a spekulátus fűszerkeveréket, ettől ez a Németországban, amíg kinnéltem, nagyon sok ilyen kekszet ettem, amíg nem foglalkoztam abba, hogy gluténmentes legyen, és ez ilyenkor különösképpen karácsonykor nagyon megy, úgyhogy ez bármibe, ha beletesszük, akkor ez olyan, mint nálunk a mézes kalács keverék, akkor karácsonyi hangulatú lesz. Úgyhogy ez most majd fog szerepelni például ezt a nagyon cuki, ilyen mandulás, hát nem is tudom, sütikéket csináltam. Ez már lehet karácsonyi is, meg addig ugye nagyon finom eleszegetni, akár ehhez a lasztihoz is, amit csinálni fogunk, és erről a kis mandulás vegán sütikéről, ami villámgyors, az is hozni fogom a következő videóba a receptes videót. Szóval mire lesz szükségünk? Ilyen ananászkonzervre, amihez nincs hozzáadott cukor, csak az ananász meg a leve, semmi más nincsen benne. Ez azt hiszem máshonnan vásároltuk, de ilyen sok helyen lehet venni, ez is vegán kókuszjoghurt. Akkor fogunk belerakni, illetve lehet belerakni még stevia-t, vagy édesítőt, fahéjat, mert az is ad, illetve ez is a Lidl-be, vagy várjál? Ez lehet, hogy nem, ez is Lidl-s. Kokusztej, ami nagyon magas. Erről már beszéltem egy korábbi videóban, megtaláljátok lent a linket hozzá, és 94%-os, tehát nagyon-nagyon sűrű, magas zsírtartalommal, tehát aki erre figyel, az vigyázzon, mert attól függ, hogy milyen étkezési típust választ, azt van, aki szénhidrát alapút, van, aki fehérje alapút, mi a kettő között, amiben sok saláta van, meg van egy kicsi szénhidrát is, de a lényeg az, hogy ezekből lesz, és ami nagyon fontos, hogy ezt lehet inni sósan is akár, meg lehet édesen is inni, nyilván a sósban nem, ez egy indiai recept amúgy, ők rengetegféleképpen isszák, és ahogy jönnek, mennek az úton, ott lehet, én nem voltam még Indiában, de tanultam olyanoktól főzni, akik kint voltak, és ismerik a indiai konyhát, úgyhogy ezt ők úgy isszák, mint mi a limonádét, és egészséges, mert ugye fermentált a joghurt, és a fahéjtól nem erjed, és a gyomorra nagyon jót tesz a fahéj, és ugye egy turmixra lesz még szükségünk, összeöntjük, turmixoljuk, és én télen felmelegítve ajánlom, mert ugye amúgy is hideg van kint, a fahéj az amúgy is melegítő fűszer, és sokkal jobban esik, egyszerűen kellemesebb, hogy nem hidegget iszunk, mert eleve nincsen melegünk, mint nyáron, hanem jól esik a meleg, minden meleg ital nagyon jól esik. Úgyhogy ezt most itt mindjárt váltok a kameranézetet, és akkor mutatom is így sokkal jobban látszik. Nagyon jó. Szóval ebbe egy negyed van, mert most csak így a videó kedvéért fogom megcsinálni, de amúgy el is lehet, hűtőbe lehet eltartani, egy darabig jobb. Hát én nem tudom meddig áll el, mert mi nagyon hamar megisszuk, de mondom, mi nagyon szeretjük, hogy meg van melegítve ilyen hűvös időben. Most ezt nem fogom annyira nagyon, majd egy kis vízzel kiöblítem. Nem szoktam semmit se így kidobni, úgyhogy ehhez a kis mennyiséghez, ez most egybe vannak ezek a karikák, úgyhogy az ananász darabok, úgyhogy beleteszek mondjuk
mondjuk 3-at, igen, 3-at teszek bele, és bele fogok tenni fahéjat is. Ez leesett, nem baj. Teszek bele 2 késhegynyi fahéjat és joghurtot. A joghurtból beleteszek mondjuk egy 4 joghurtot ebből is. Így. Én ezt most csak érzésre csinálom, egyébként ha egy párat megcsinálsz, akkor utána te is fogod tudni, hogy most melyikből mennyit szeretnél, kicsit joghurtosabb, vagy nem raksz bele egyáltalán kókusz, hát ez inkább már krém, kókuszkrémet, úgyhogy ezt gyorsan felveszem. Jó, és akkor még vizet fogunk beletenni, és azt is melegíteni fogom, úgyhogy ezt gyorsan megcsinálom. Hát szóval ilyen lett ez a kis itóka, mindjárt megkóstolom. Annyira isteni, annyira isteni. Úristen. Hát, ha végzek a videóval, akkor én ezt meg is fogom inni. Szóval én tettem most rá a tetejére. Ugye megmutatom. Itt van a tetejére. Tettem rá ebből a spekulátus fűszerkeverékből. Nagyon-nagyon fincs, egy nagyon kis karácsonyi hangulatot ad. És tettem rá még fahéjat is, mert én nagyon-nagyon szeretem a fahéjat, és amúgy nagyon egészséges is. Nem csak melegítő fűszer, hanem ha több mindent teszünk egyszerre, akkor a fahéj az lenyugtatja a gyomrot és segíti az emésztés, úgyhogy nem vesznek össze, hogy úgy mondjam, tehát nem kezd el rohadni a beleinkbe az étel, mert ugye, hogyha valamelyik gyorsabban emésztődik, és utána ettünk egy lassúbb emészthetőségű ételt, akkor bizony ő ott teszi a dolgát, és hogyha beviszünk ilyen fahéjat, meg ilyen fűszereket, akkor azok nem engedik az erjedést. Tehát meggátolják az erjedést. Úgyhogy, ha még nem tetted meg, akkor légy szíves, iratkozzál fel. Egyébként mindjárt hozom, megcsináljuk együtt ezt a jó kis karácsonyi, vagy nem karácsonyi, de mivel most már annak jön lassan az aktualitása, olyan fűszerezésű mandulás sütikét. Ezt többféle módon el fogom készíteni, azért, hogy lássátok, hogy egyrészt milyen egyszerű, másrészt meg villámgyorsan lehet, idézőjelben villámgyorsan ilyen uzsinak valót csinálni, vagy nasinak valót csinálni, úgyhogy mindenképpen iratkozzál fel, légy szíves, mert az előbb el akartam mondani, hogy most mindegyik videóba karácsonyig szeretném kérni, hogy iratkozzatok fel a csatornára abban az esetben, hogyha szereted ezt, amit csinálok, hogyha újra és újra jössz és megnézed a videóimat, akkor támogass légy a csatornát avval, hogy feliratkozol, meg megnyomod a kis csengőt. Egyrészt ez neked is jó, másrészt meg mivel az algoritmus az ezt értékeli, hogyha nézitek a videókat, meg ha feliratkoztok, és nekem ez idézőjelben a fizetésem, szóval, hogy ez nekem nagyon jól esik a lelkemnek, ha látom, hogy értékes és érdekes, amit csinálok, szóval írjatok a komment szekcióba, bármi kérdésetek van, vagy javaslatotok, illetve léci, na, köszi, Kriszti voltam, puszi!